Megkerülni a többet. Ugye nem is vettem el, csak azért. Nem érettek egymáshoz. Vagy nem tudom. Ez csak bózkodtam, nem tudom, hogy rekord. Levonom a pontokat. Csak itt azért balekoskodtam a kamerával. Vigyázz! Azt azért fel sem vettek az előbbi zoomolás, mert én nem tudom. Én már nem tudom. Ez az! Na nézzük a zoomot, jó, működik, jó van. Kanyarba, hát nem. Magyarba. Next volt, nézzük, hogy kamerázik, aztán megjöttek foszba legelni. Ez az őrült DJ feleszik. Nem látszik a buszos továja. Ez a jó felvétel. Ez több szemmódból is. Több szemmódból. Lehet. Ugyan a lemez nagyon lehet Ákossal. Ugyanaz a lemezes táskájuk van. Cseréltek. És visszaszolgáltatni a tojást. Jó, viszem. Szájában van. Ja. Új vendégek érkeztek. Meg a Superman és csapata. Köszönjük! Destroy Reality, nem a régi zene. Egy kis ügyességi játék. És olyan 3 éves. Már megint, igen. Az ügyességi játék abból fog